Tengődik. Nehéz Ferenc. Levél a rózsaparádéról. Arra kértél, barátom, hogy írjam meg, milyen volt az idei rózsaparádé. Gyönyörű volt. Mintha a mesebeli Tündérország elevenedett volna meg. Tündéri volt a táj, a Colorado Street és az Orange Grove, pálmagajjak hajoltak rám hozsannázó lengéssel, és a kertek öléből virágosan kacagtak felém a narancsfák. Tündéri volt az idő is, ibolyakéken ragyogott az ég, dús kévékben verte sugarait a nap, s a szellő, mely az óceán felől jött, olyan meleg volt és édes, hogy mámorba ringott tőle a szív. És tündéri volt bizony, a legtündéribb volt maga a parádé. Nem csak Kaliforniának, az örök tavasz országának, de magának Amerikának a parádéja volt ez. Amerika a virágon, a rózsán keresztül mutatta meg ezúttal a fényét, gazdagságát. Bevallom azonban, barátom, míg ott álltam a tavaszi napfényben fürdő Colorádón, a tomboló, tapsoló 1,5 milliós nézőseregben, s ahogy a káprázatos felvonulást néztem Bob Hope-pal az élen, egy percre összeszorult a szívem. Arra gondoltam, barátom, hogy amíg én január 1-én örök tavaszi napfényben rózsaparádét nézek, az alatt messze innét, valahol a Duna partján tél van és zimankó, és híre hamva sincs a rózsavirágnak. Bevallom, az édesanyám jutott eszembe. Arra gondoltam, vajon mivel töltötte az idei új év reggelét az én egyszerű, 83 éves paraszt édesanyám. Láttam, ahogy a régi, rozzant, légnyomástól megnyomorított falióra ütésére felnyitotta szemét az ágyon, s első tekintete az ablakokra esett. Jégvirágokat vett észre az ablakon. Megdöbbent, mert sose szerette a jégvirágokat, mindig csak az élő, illatos, igazi virágok rajongója volt. Rengeteg virága szokott lenni édesanyámnak. A rózsáiról például azt mondta egyszer Wellner Lőrinc plébános úr: no, ha Ágnes néni hoz rózsát az oltárra, akkor még Szűz Mária is mosolyog. És ez rettentő nagy szó volt, mert mindenki tudta, hogy a dunamocsi Szűz Mária a templomban levő oltárképen közvetlenül Szent Fiának, Krisztus Urunknak a feszülete alatt állt, és éppenséggel semmi oka se volt mosolyogni, ha csak valóban nem az én édesanyám rózsái láttán. Hát igen, erre gondoltam, barátom. Arra, hogy az új esztendőből a jégvirágokat vette észre először édesanyám. Aztán felkelt biztosan, vállára terítette kopotkás berliner kendőjét, és odatipegett csendesen az ablakhoz. Kinyitotta kicsikét az egyik szárnyat, s kinézett rajta. Az ablak az udvarra szolgált, az udvaron vastagon feküdt a hó. A hó teteje fagyos volt és kemény, akár a csont. Egy varjú szállt rá éppen a Duna felől, s hosszút csúszott, amíg meg tudott állani. Akkor aztán ezt mondta: kár! Édesanyám szeme megrebbent egy kissé a kárra, nyilván azért, mert eszébe jutott, hogy éppen ott, ahol a varjú hangosan sóhajtott, éppen ott sorjáztak valamikor a rózsatövek. Azok a régi, kedves rózsatövek, amelyeket édesanyám még új menyecske korában ültetett, s amelyeken a legszebb rózsák nyíltak a faluban. Olyan rózsák, amelyek láttán a plébános úr szerint még a feszület alatt is mosolyogni tudott a Dunamocsi Mária. S amely rózsatövek nincsenek már többé. Hiába megyen tova majd a hó, hiába jön a tavasz, a nyár, az udvar kopár marad, összesebzett, rózsátlan.
mert azokat a rózsatöveket kitépte és örökre meggyilkolta egy Stalinorgona lövedék, amelyet a Duna szemközti partjáról lőttek az udvarunkra 1945 tavaszán. De hadd írjam tovább, mit láttam még gondolatban. Azt láttam, hogy édesanyám ekkor megint visszatipegett a szoba belső felébe, és elkezdte nézni édesapámat, aki még aludt az ágyban. Édesapám arca sovány volt és ráncos, a haja pedig fehér, mint odakünn a hó. Édesanyám, míg édesapámat nézte, arra gondolt, hogy édesapám mindig azzal szokott dicsekedni, hogy egyetlen őse sem őszült meg. Valóban, én is emlékszem, hogy édesapám apja, vagyis az én nagyapám, még 75 éves korában is dús, sötétbarna hajú ember volt. Édesapámat is ilyennek láttam, ilyen dús, sötétbarna hajúnak, mikor utoljára találkoztam vele 63 éves korában. S most ősz. Fehér a haja, míg édesanyám nézi. Akkor fehéredett meg azon a hóviharos januári éjszakán 21 évvel ezelőtt, mikor örökre elveszített engem, az egyetlen fiát. De most édesapám megmozdult. Álmában is megérezte, hogy édesanyám nézi őt. Felnyitja a szemét, s rámosolyog édesanyámra. Te vagy az Ágnes. Én, feleli édesanyám. Boldog új évet! Neked is, Ágnes. És csak nézik egymást. És fogják egymás reszkető kezét. Végül édesanyám megszólal. Ezt kérdi nagyon halk, suttogó hangon. Hát a gyerek hol lehet? Édesapám nem felel, csak elnéz az ablak felé. A jégvirágok felé. Kint az udvaron szél fúj a Duna felől, a Gerecse irányából jön, s még erősebbekké fagyasztja a jégvirágokat az ablakon. És ekkor odapottyan egy könycsepp édesanyám szeméből édesapám kezére. Ne ríjjál, Ágnes, suttogja édesapám, s a keze odareszket édesanyám fekete keszkenőbe burkolt fejére. Nem rívok, feleli édesanyám, s zokogva hull oda édesapám mellé az ágyra. Biztosan tudom, barátom, hogy így történt. Minden úgy történt, ahogy elgondoltam magamban, ott, abban a percben a Colorado Streeten a rózsaparádé alatt. Biztosan tudom, hogy rám gondoltak ugyanakkor otthon, abban a kicsi, nádfödeles, viharvert dunaparti házikóban. Rám gondoltak, akiről, dehogy is sejtették, hogy a tél közepén, új év napján, örök tavaszi napfényben, pálmák alatt, narancsfák közt rózsaparádét néz. És bevallom, barátom, abban a percben jégvirágot éreztem a szívemben. Olyan erős, kegyetlen, gyilkos jégvirágot, mint amin a szülőházam borította, és amelynek a közelségében itt, Pasadénában megfagyott és elhervadt számomra a rózsaparádé valamennyi First Love-ja és Charlotte Armstrongja. Ilyen volt számomra az idei rózsaparádé, barátom. És arra kérlek, ha ismét otthon leszel Magyarországon, küldj el egy üzenetet a januári széllel oda a Gerecse alá, a Duna partjára, afelé a kicsit vihartépett ház felé. Hadd súgja be majd a jégvirágos ablakon annak a két drága öregnek, hogy ne ríjjanak, mert itt az örök tavaszban is velük együtt érzem a telet.